Szia! Benedek Néca vagyok a Bineszit horgoldából, és a mai nappal indítom útjára a horgolás tanuláshoz az alaplépések első kis videóját. Ebben a videóban a horgolótő, a fonál tartását, illetve láncszem horgolását, valamint a rövidpálca horgolását fogom megmutatni. Tehát szükségünk van fonára, egy horgolótőre, hogyha nagyobb darabokat készítünk, akkor a fonálnak, vagy a elvágásához, a fonalak elvágása az ollóra, illetve szemjelölőre. És akkor mutatom, hogy tartjuk. A horgolótűnek a tartása az kétféle lehet a kés, vagy a ceruza tartás. Én ezt a késféle tartást, ezt szeretem. A fonalat pedig többféleképpen a kis ujjunknál keresztül vesszük a mutató ujjunkon, áttekerjük, és így a két ujjunkkal, a középső és a hüvelykujjunkkal, a bal kezünkkel, vagy aki balkezes, az pedig a jobb kezével fogja a fonalat. Megfogjuk, és legelőször is egy ilyen kis kerek csomót készítünk, tehát megfordítjuk a fonalunkat, ennyi a csomókészítés, átdugjuk a horgolótőt, ráhajtjuk a kampóra, és áthúzzuk, és ezzel kész is van az első horgolócsomónk. Ezután elkezdjük a láncszemet horgolni, tehát ráhajtunk, és áthúzzuk, ez egy láncszem. Tehát ez a horgolásnak az alapja. Ebből általában 10 szemet szoktunk horgolni, ahhoz, hogyha mintát szeretnénk készíteni, vagy egy mintát ki szeretnénk próbálni. Tehát ráhajtunk, és áthúzzuk. Ráhajtunk, és áthúzzuk. Ráhajtunk, és áthúzzuk. Tehát ez körülbelül 2, 4, 6, 8, 9 és 10 szem. És ezután jöhet a rövidpálca horgolása. A rövidpálcát úgy horgoljuk, én az első sorban mindig úgy horgolom, hogy így a közepébe öltöm bele a rövidpálcába a horgolótűt, ráhajtom a fonalat, áthúzom, és mint a láncszemnél is a hurkot áthúztam. Ez az első rövidpálcánk. És akkor így végig ezen a soron végig horgoljuk a rövidpálcáinkat. A következő sorba szintén így a láncszemek közé, illetve mutatni fogja, mindjárt lehorgoljuk ezt az első sort, és akkor ezzel kész lesz a rövidpálca horgolásának a technikája. A rövidpálcákat többféleképpen lehorgolhatjuk. Egy következő kis rövid videóba fogom megmutatni, hogy hogyan is lehet ezekből mintát horgolni. Tehát egyszerűen levett rövidpálcák, vagy hátsó szálba, vagy első szálba levett rövidpálca. Tehát ezek mind-mind egy újabb mintát adnak nekünk a horgolásaink során. A hátulról levett rövidpálcához, amikor a videót mutatom, megmutatom azt is, hogy milyen kis minta készül abból, egy bordás minta, amivel többféle dolgot lehet, akár sálat, sapkát, kesztyűt, vagy egy használati tárgyat is lehet belőle készíteni. Tehát kész van az első sorunk, a rövidpálca sorunk. A fordulásnál mindig egy láncszemet horgolunk, átfordulunk a másik sorra, és itt vannak ezek a lukak, most azokba kell beleölteni a horgolótünket, és áthúzni, hogy kész legyen a rövidpálca. Tehát nem kell ráhajtani, csak beleszúrni, áthúzni, és lehorgolni. Így néz ki a rövidpálca technikája, illetve a láncszemnek a horgolása. Köszönöm, hogy megnézed a videómat, és jövök majd a következő videókkal végig, amíg az alaplépéseket mind meg nem tanuljuk be, nem gyakoroljuk. Jó ötletelést kívánok!